Istenem, jöjj segítségemre! Uram, segíts meg engem! Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindenkor! Mindörökké! Amen! Jöjj el, Szentlélek! Világ bőg
siket megvált a szent kereszt, kegyelmed mindig óvja meg. Ámen. Nem volt sem szép, sem ékes, hiszen láttok, s a külsejére nézve sem volt vonzó. Nem volt sem szép, sem éges, hiszen láttok, s a külsejére nézve sem volt vonzó. Szívemből ünnepi ének árad, dalomat a királynak zengem, nyelvem gyors, mint a gyors író veszélye. Szebb vagy, mint akárki a szemmerek fiai közül, kedvesség ömlik-e ajkadon, mert Istenet örökre megáldott téged. Kösd el derekadra kardodat, te bátor harcos, és fényes kiszolgálatot varázsi adalt. Szájsígra az igazságért, tűségért, jóságért, és íjadon a hord feszítse erős jobbod. Nyilvesszőt halálos éles, népeket a szétlábad elé, és a király ellenségeinek szívére talál. Trónod Isten áll örökkön örökké, kormánynálcád az igazság jogára. Szereted az igazságot, gyűlölöd a gonoszságot, ezért kent föl Isten, a te Istened, az öröm orajával egy társait közül. Rólátva hétol, váló hétol és mirátva illatos, elefántson paratákban örömödre várva zendől. Kedves hét között királylányok is lesznek, királynővel a jobbodon, ófér aranyával ékesítben. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen kezdett már, most és mindörökké, amen. Nem volt sem szép, sem éges, hiszen láttok, s a külsejére nézve sem volt vonzó. Amiért életét halálra adta, sokakat adok neki osztály részül. Amiért életét halálra adta, sokakat adok neki osztály részül. Hallgass rám, lányom, és figyelj, hajlítsd füledet szavamra, felejtsd el népedet és atyád házát, elbűvölte a királyt szépséged, urad ő, jöjj és hódolj előtte. Tírus leánya ajándékokkal sielt hozzád, a népgazdagjai harcot fényét keressék, belül a királylány csupak szépség, arannyal van átszülve ruhájó. Színbombás ruhában vezetik a királyhoz, szüzek követik és barátnői kísérik ottak, hangos örömújongás között vonulnak, bevonulnak a királyi palotába. Atyáid helyett fiaid lesznek, az egész földön fejedelmekké teszed őket. Én pedig nevedet minden
mindenkor hirdetem, nemzedékek végtelen során, hogy magasztaljanak téged a népek is, századokon át pörökködnek ki. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké, amen. Amiért életét halálra adta, sokakat adok neki hozzá egy részül. Megajándékozott minket szeretett fiában, benne nyertük el vére által a megváltást. Megajándékozott minket szeretett fiában, benne nyertük el vére által a megváltást. Áldott legyen az Isten, Urunk Jézus Krisztus Atya, aki Krisztusban minden mennyei lelki áldással megáldott minket. Benne válaszolt fiamján teremtése előtt, hogy szentek és sebhetetlenek legyünk könnette. Szeretetből eleve hajra rendelt bennünket, hogy Jézus Krisztus által gyermekei legyünk, akaratának tetszése szerint, és magasztaljuk felséges kedelmét, amellyel megajándékozott minket szeretett fiában. Benne nyertük el vére által a megváltást, bűneink bocsánatát, kegyelme bőségének arányában, amelyet gazdagon árasztott reánk, minden bölcsességgel és okossággal. Tudtunkra adta jóságos tetszése szerint, akaratának titkos létezését. Elhatározta ugyanis, hogy amikor eljön az idők teljessége, Krisztusban, mint főben újra egyesít mindent, ami van a mennyben és a földön. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké, amen. Megajándékozott minket szeretett fiában, benne nyertük el vére által a megváltást. Olvasmány a rómaiaknak írt levélből. Isten azzal tesz tanúságot irántunk való szeretetéről, hogy Krisztus meghalt értünk, amikor még bűnösök voltunk. Most, hogy vére árán igazzá váltunk, még sokkal inkább megment bennünket haragjától. Dicsőség neked, Istenünk, dicsőség neked! Dicsőség neked, Istenünk, dicsőség Thank you.
Áldunk téged, Jézus, mert ma este újra előtted állhatunk. Köszönjük, Urunk, hogy a te áldásodban lehet részünk. Köszönjük, Istenünk, hogy megismerhettük irgalmadat. Áldunk téged, Urunk. Én is, Istenünk, hálát adunk neked, mert a te irgalmad tartotta fönn a mai napot is. Köszönjük, Istenünk, a mai napnak minden ajándékát, minden kegyelmét. Köszönünk neked minden találkozást, minden lehetőséget arra, hogy tanúságot tehetünk a te szeretetedről és jóságodról. Amen. Igen, köszönjük neked, Urunk, hogy a mai napon különösen a szeretetre tanítasz bennünket. Köszönjük Mária Magdolnát, aki valóban túlcsorduló szeretetet mutatott feléd. Köszönjük az ő gesztusát, az ő odaadását. Köszönjük azt, hogy minket is arra tanítasz, hogy teljes tanítasz, hogy egészen odaadjuk magunkat. Áldott légy, Urunk. Amen. Amen. Istenünk, áldunk téged. A mai nap minden kegyelméért áldunk téged, hogy rábízhattuk az időt, rábízhattuk a munkát. Istenünk, amit a te kegyelmedből végezhettünk el. Köszönjük neked, Urunk, hogy te velünk voltál, hogy te megáldottad ezt a napot. A te irgalmadban, a te jóságodban áldott légy. És köszönjük, Istenünk, hogy valóban mindazt, amit tettünk és megéltünk, a tieidként tehettük, megváltottakként. Szeretnénk ezért áldani és magasztalni téged. Amen. Áldunk téged, Istenünk, hogy az irántunk való végtelen szeretetet tapasztalhatok meg a mai napon is. Köszönjük neked, Istenünk, hogy a te irgalmad az, ami megtartott bennünket. Amen. Amen. Istenünk, Anya, imádkozzál érettünk. Istenünk, Anya, imádkozzál érettünk. Legyen magasztalja az Anyát, és szíved olyan megváltva, és semmel. Aki halálával legyőzte a halált, és feltámadásával újjáalkotta az életet. Kérjük alázatos lélekkel, szenteld meg népedet, amelyet véreddel megváltottál. Édesanyádnak, a szomorúak vigasztalójának pártfogását, és erősítsük a szomorkodókat azzal a vigasztalással, amellyel te erősítesz minket. Kérjük,
Kérünk téged, Istenünk, mindazokért, akik közbenjárásunkat kérték. Kérünk, Istenünk, mindazokért, akik velünk imádkozzák ezt a vesperást, és szeretnénk különösen eléd helyezni minden keresztényt, aki a világ üdvösségé munkálkodik. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, Istenünk, mindazokért, akik még nem ismerik szeretetedet. Kérünk ott, hogy ezen a nagy héten megtapasztaljanak téged, a te jelenlétedet az életükben. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, Istenünk, szüleinkért, testvéreinkért, mindazokért, akiket a szívünkben hordozunk. Add, hogy ebben a nagy hétben együtt tudjunk fölkészülni a te feltámadásodra. Elhunyt testvéreinket részesítsd teste dicsőséges feltámadásában, és egykor tégy minket is társaikká. Ha Isten atyának hívjuk, testvéri szeretettel bocsássunk meg egymásnak, és akkor így imádkozhatunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is, minden napi kenyerünket add meg. Vagyunk. Új előre kapjunk egyszülött fiat szenvedésének érdeméből, aki veled él és uralkodik a Szentlélek keretségben, Isten mindörökkel örökké. Amen. Gyöngét szerető Mária, gyöngét szerető Mária, kereső szívemet, felajánlom. Gyöngét szerető Mária, gyöngét szerető Mária, kereső szívemet, felajánlom. Áldjon és őrizzen meg benneteket a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Mondjunk áldást az Úrnak, Istennek neked.